Döbrentei Gábor A Fantáziához Aranysugárod újra terjed ez, S lelkem levonzó élteterheit szétrázva, Röppen boldog képeken A szüntelen kívánt És mindenütt felelni vágyott Bájvilág felé. Csapkodva vertul a gőzök körén, Mindig merészben, tisztában röpül s nem félve néz le, mint midőn az óceán felett hasít el a sas, s kevés szemet vett, és lehulni büszke. Királyi arca jő a nap, keletjén s nyugvása táján, által ellenében, ragyogva égnek a szírd bércei. Míg önvidéke árnyékban dereng, úgy bár nyomomban éjhomája jár, a képzelet mennyének messze táját árat özönben tündökölteted, amint főnix égbe tisztító tüzében hullunk körültem a durvássalak. Már élem érzem létecsepjeit, s elfelejtő csésze ajkomon. Étte magasban, ahol ott örök szépnek s dicsőnek fénye folydogál, Teremnek édes álmodásaim! Innét tekintem a szélszárnyain Elfolyt időkből egybeállt zavart, Mely semmiségre menni úgy tolong, Mint a haragját völgybe csapdozott Felhők csoportja helytető megé. S tisztába kélvén a lement idő, Repeső örömmel, remegő kebellel, hevesen megindult, meleg érzetek közt, karolom melyemhez, mosolyogva zengő, véd képezetjét, a még vesztegetlen természet áldott ártatlan korának. Az istenek leszálltak akkoron, s a gyermek ember hajnallásinak, magok valának hívvezéreik, s nem esett el a menny s földi részből, gyarlón, s keményen egybefont alak. Magában érzi, ez tettekre kész, hév indulatja, hánykodó tüzét. S belszabadság önhatalmait, követte ösztönharcát, s fékjei köze, bonyolgva röppent, s elbukott. Hősök spuják ti, mondák a vezérek, maradjatok hát kényetekre már. S vezese azt a bízó önerő, Azolt a téveik sokba s küszködik, Ezer vakítás szenderítgeti, Jelesse vágyik s bogdozásiban, Hamis dicsőség folytó füstjein, Hézlaja félreértett tetteit. Gyöngén legyinted a megtévedést, Te képzeletidnek nyájas gráciája, és a szép felolvad rajzott bájain, békére hagyja a gigász erőt, s a féletlenség józannál leszen, így égető könny, megtörő keserv, ölelni kisztvén a természetet, az errepült vezérlők visszatérnek, s mennyet mosolygnak a kebelbebé. Még napjaimnak reggelén mikor csak a jelenre függeszteni szemem, és vágyam, ahogy kelt már, nyugodott elsőbben is, te édgesítgetél. Te gyönge érzés közt nyíló virág, fellobogó láng járt rajtam keresztül, melyen feszülve terjengett, hevült. És én azt nem értem, merre és hová. Az önmagokkal háborúra kelt, s magokba néma érzések közül felszárnyalál, s egy új világ közét jártad be, mint önalkodásodat. A pálya vívott lelkek sírjain előttem egy szép csillag járdogált. A komoly dicsőség Elizéuma lengvén keresztül szent magányomat. Istensedésnek nimbusában állva bámultam azt a fénytetőt, Hová felvívja létét, a pornak fia. Késő nyomokba átható napok. Divattok a lángi fiú ősei, kik intve vesztek lakhelytek felé, osztozn abból, amit bírtatok, S a szépet, a jót szent nyomdoktokon, mint hív öröklők, híven miveli. Ah, oh, menjetek be, miért zúdít zavart. A földi élet forgó szélvésze, Melynek sötéte jót, rosszat csodol, S malasztja az úzza a fő célokat. Ott vívod akkor a szép s nagy csatátját, Te felremegve járdalt s megtörött szív, Ott okulnak ledőlve váraid, S füstben gamoya a fényes tördelék. Magányosan állsz büszke könnyeiben, mint győzedelmét vesztve honnibál. Ha feltalálál, sejtve szüntelen a millióknak változón zsibongó sergében egyet, egy hozzád rokont, ki visszazengi minden hangodat, mindent felejtve csüngsz annak melyjén, s csatlakozásít fájdalmát sírod. Majdnem megedzi azt a férfi kéz, ha a szelíden fejled bizalom, magasba lépett, elpuhult panasznál, s az ömledett szív még nyíltan marad, de már magának oly pajst vívott, melyet kitűzvén a csafart gonosznak, ő csendesen marad, nagy a puják, értózatos rabszázadában is. Te ingerelted egy csatástüzet, te gyönge érzés közt nyíló virág, s belé ragadván, játszva elhagyád, s felette tündér arccal röbdezél, hogy önmagától légyen csendesebb, s nyomosbb erővel hason alkotása. Te andalítni tudsz csak, s nem vezetni, s a szenderegben néző ifjú ész hamar fogoljá hajlik lépiden.